Nem mentem messzire az erdőben. Egyáltalán nem mentem messzire. De hogy milyen messzire mentem, és meddig mentem, hát azt nem tudom. Nem mehettem messzire, és nem mehettem sokáig, de besötétedett. Megállok. Nézek magam elé a fekete sötétségbe. Olyan, mintha nem lenne más, csak a fekete sötétség. Felnézek. Egyenesen felfelé, és fekete eget látok. Csillagok nem világítanak. Fekete erdő sűrűjében, a fekete ég alatt. Nem mozdulok. Hallgatom a csendet. Kiáltok, ha-hó, és visszhangzik. Ha-hó! Kiáltok, van ott valaki? És igent hallok. És hallom, hogy a hang egy idősebb nő hangja. Újabb igent hallok. És most egy idősebb férfi hangját hallom. Aztán csend. Teljes csend. Olyan csend, hogy szinte meg tudnám érinteni. És megállok. Állok, és hallgatom a csendet. Mintha a csend szólna hozzám. De hiszen a csend nem tud szólni. Nem mozdulok. Azt akarom, hogy teljes csend legyen. Hallgatni akarom a csendet. Mert a csendben lehet meghallani Istent. Legalábbis valaki így mondta. De én nem hallom Isten hangját. Az egyetlen, amit hallok, az a semmi. Még mindig nem jön? Fölébresztettél. Én is aludtam. Még mindig nem jön? Nem hallok jönni semmit. Hideg van, amióta elment. Tudja valaki, hol vagyunk? Sokáig mentünk. Alig, hanem nagyon messze kerültünk az ispotájtól. Imádságot hallok. Igen, a 3 öregasszony imádkozik. Beszélgessünk, amíg a pap vissza nem ér. Azt mondta, csendben várjuk. Nem vagyunk templomban. Nem tudod, hol vagyunk. De én félek, ha nem beszélhetek. Szerintem túl sokáig hagy magunkra minket. Napról napra belement. Olyan, mintha már ő sem látna a részem. Nem merik bevallani, nehogy valaki a helyére lépjen, de az a gyanúm, hogy már ő sem lát. Új vezetőre lenne szükségünk, már meg sem hallgat minket, és túl sokan is lettünk. A házban csak ő állt, és a 3 apáccal. És mind a 4-en már nagyon öregek. Biztosan átélet velünk, és az utat keresi, de nem volt joga hozzá, hogy itt hagyjon minket. Sokat járt. Belefáradt. Azt hiszem, egy percre leült köztünk. Néhány napja nagyon szomorú, és nagyon öreg. Azóta, hogy az orvos meghalt, fél. Egyedül van. Jóformán nem is beszél már. Nem tudom, mi történt. Ma mindenáron el akart jönni hazulról. Azt mondta, látni szeretné a szigetet. Még egyszer. Utoljára. Napfényben. A tél előtt. Úgy látszik, hosszú és kemény tél lesz. És északról már jön a jég. Látni akarta. De hogy mit látott, azt nem mondta meg nekünk. Most azt hiszem, elment vízért az eszelősnek. Azt mondta, messzire kell mennie. Várni kell. Ahogyan útnak indult, megszorította a kezemet. Remegett a keze, mintha félt volna. Megkérdeztem tőle, mi történt. Azt felelte, nem tudja. Azt mondta, lehet, hogy ennek a világnak rövidesen vége. Mit akart mondani ezzel? Nem értettem. Azt mondta, a nagy világító torony felé járt. Van itt valahol világító torony? Igen, a sziget északi végében.
Azt hiszem, nem vagyunk messze tőle. Azt mondta, hogy ide látta a lomb közt a jelzőfény világosságát. Sosem éreztem szomorúbbnak, mint ma. És azt hiszem, néhány napja sírt. Nem hallottam, hogy eltávozott volna. Nem faggattam tovább. Hallottam, amint súlyosan elmosolyodik. Hallottam, amint lehunja a szemét, és hallgatni akar. Hová ment kenyérért és vízért? A tenger felé. Közelünkben van a tenger? Igen. Hallgassatok egy kicsit és meghalljátok. Nem hallok semmit, csak az öregasszonyok imádkozását. Ha jól figyelsz, az imádságban át is meghallod. Igen, tényleg hallok valamit a közelünkben. Elaludt. És mintha most fölébredt volna. Képbe volt idehozni minket. Nem szeretem ezt a morált. Mintha itt lenne mellett. Nem szeretem ilyen közelből hallani. Sosem jöttünk még el idáig. Nem kellett volna ilyen messzire elhoznia minket. Nagyon szép idő volt ma reggel. Azt akarta, hogy kiélvezzük az utolsó verőfényes napokat, mielőtt egész térre beszorulunk az ispotályba. Azt is mondta, hogy meg kellene egy picit ismernünk az apró szigetet, ahol élünk. Ő maga sem járta be soha az egészet. Van egy hegy, ahova még nem mászott fel senki. Vannak völgyek, ahova nem szívesen ereszkednek le, és barlangok, ahova eddig senki sem merészkedett. El akart vezetni egészen a tengerpartig, aztán mégis egyedül ment oda. Igaza van, törődni kell az életünk. De egyszer semmi látnivaló sincs odakint. Figyeljetek csak! Figyeljetek! Mi ez itt fölöttünk? Ti is halljátok? Valami elsuhant köztünk és az ég közt. Vissza akarok menni az ispotályba. Tudnunk kéne, hol vagyunk. Van itt valaki, aki valaha látta a szigetet? Tudnunk kéne, hol vagyunk. Mind vakon kerültünk ide. Sosem láttam soha. Ne nyugtalankodjunk fölöslegesen. Rövidesen visszatér. Várjunk még. De többet nem jövünk el vele. De egyedül nem tudunk eljönni hazulról. Most se kérte senki, hogy menjünk el. Ünnepnap volt a szigeten. Ünnepen mindig sétálni megyünk. Még aludtam, mikor odajött hozzám, megveregette a vállamat és azt mondta: kelj föl, kelj föl! Épp ideje, már felkelt a nap. Így volt? Honnan tudhattam volna? Sohasem láttam a napot. Én láttam, amikor még nagyon fiatal voltam. Én is láttam. Kisgyerekkoromban. De már alig emlékszem rá. Miért akarja, hogy eljöjjünk hazulról, akárhányszor felkel a nap? Ki veszi azt észre? Én sohasem tudom, hogy délben sétálok-e, vagy évfélkor. Éjfél van. Dél van. Ki tudja? Mondjátok hát. Éhes vagyok. Van köztünk olyan, aki így született a szigeten? Tudhatod, hogy mind máshonnét jöttünk. A tengeren túlról jöttünk. Azt hittem, nem élem túl az átkelést. Én is. Együtt jöttünk. Egy plébániáról vagyunk mind a hárman. Tiszta időben úgy mondják látni innét észak felé. Nincs harangtúrja. Én nagyon messziről jöttem. Mára. Nem tudnám megmondani. De nagyon messze van innét. A tengeren túl. Egy nagy országból jöttem. Sokáig bolyongtam. De láttam a napot. És a vizet, meg a tüzet. Láttam hegyeket, arcokat, furcsa virágokat. Ezen a szigeten nincs is olyan. Itt túl sötét van, túl hideg. Amióta nem látok, nem is éreztem olyan illatot. Ó, milyen élesen emlékszem arra, hogy valamikor láttam. Egyszer egy magas hegy tetején figyeltem a havat.
kezdtem felismerni azokat, akik boldogtalanok lesznek. Mire beszélsz? Néha még most is felismerem őket. A hangjukról. Vannak emlékeim, amelyek tisztábbak, ha nem gondolok rájuk. Nekem nincsenek emlékeim. Megint vonul valami az ég alatt. Miért jöttél ide? Azt mondták, talán meggyógyít. Azt mondta, egy szép napon látni fogok, és akkor elhagyhatom a szigetet. A szemhéjam zárva, de érzem, hogy a szemem még él. Azt mondják, olyan szép vagy, mint a nagyon-nagyon messziről jött nők. Sohasem láttam magamat. Egymást se láttuk soha. Kérdezzük egymást és felelünk egymásnak. Mindig együtt vagyunk, de azt, hogy mik vagyunk, nem tudjuk. Soha se láttuk a házat, ahol élünk, hiába tapogatjuk a falakat, az ablakokat. Azt sem tudjuk, hol élünk. Állítólag Ódon kastély. Komor, és nyomorúságos. Fényt nem is igazán látni benne. Legfőjebb a papszobájában, fönt a toronyban. Minek a fényemnek, aki nem lát? Évek óta együtt vagyunk, és mégis semmit sem látunk, mintha mindig magunkban volnánk. Az ember csak úgy tud szeretni, ha lát. Én néha azt álmodom, hogy látok. Én meg csak akkor látok, ha álmodom. Megint zajt hallok. Szerintem szegény, szerencsétlen nővérünk görzsöli a szemét. Más se csinál. Minden éjjel hallom. Mióta gyereke lett, nem beszél. Mintha folyton félne. Ti talán nem féltek itt? Ki? Ti, mindnyájan. De bizony, félünk. Réges-régóta félünk. Ezt miért kérdez? Nem is tudom, miért kérdem. Mintha hirtelen sírást hallanék közöttünk. Nem kell félni. Azt hiszem, az eszelős. Nem csak ő. Biztos vagyok benne, hogy nem csak ő. Mindig sír, mikor szoktak. Azt mondják, néha-néha még lát. Csak azt tud sírni, aki lát. Virágillatot érzek körülöttünk. Én csak a földszagát érzem. Virágok vannak. Virágok vannak körülöttünk. Úgy rémlik, valaha láttam ezeket a virágokat. A nevüket már nem tudom. De ó, milyen betegek, milyen puha a száruk. Szinte rájuk sem ismerek. Azt hiszem, ez a holtak virága. Ki van itt? Ki az? Könyörülj rajtunk. Olyan régóta várunk. Mi ez? Valami állat? Azt hiszem kutya. Hiszen ez az ispotály kutyája. Eljött, hogy megszabadítson minket. Gyere ide! Gyere! Gyere ide! Eljött, hogy megszabadítson minket. Idáig jött a nyomunkon. Úgy nyalogatja a kezemet, mint a századok óta nem látott volna. Talán jön utána valaki? Nem. Egyedül jött. Nem hallok jönni senki. De más üzletől nem is kell. Jobb úgy sincs. Elvezet akárhová. Engedelmes. Én nem merek vele menni. Én sem. Miért? Jobban lát, mint mi. Rátalálunk az útra. Hogy húz? Szinte részeg az örömtől. Vissza se bírom tartani. Gyertek, megyünk haza. Hova megy? Hol vagy? Merre vagy? Várjatok. Még ne gyertek utána. Még jövök vissza. Megáll. Mi az? Valami nagyon hideghez értem. Mit mondasz? Egy szavadat se értem. Azt hiszem egy arc. Egy halott van itt köztünk. Egy Egy halott? halott? Azt hiszem a pap. Ó, milyen öreg volt. Jéghideg az arca. Most érek hozzá először. A szeme nyitva, összetett kézzel halt meg. Azt hiszem, itt pusztulunk.
Majd csak jön valaki. Majd az apácák kijönnek az ispotályból. Sose hagyják el este a tortot. Sohasem hagyják el a tornyot. Talán a világító torony emberei észrevesznek. Sohasem szállnak le a tornyukból. Esetleg meglátnak. Mindig a tengerfilmben. Hideg Hallgass. van. Hallgassátok csak a zavart. Azt hiszem fagy. Valami zajt hallok bal felől, de nem tudom mi az. A tenger nyögése, ahogy a szikláknak csapódik. Ki didereg ennyire? Azt hiszem az eszelős didereg a leginkább. Nem hallom a gyerekét. Ő az egyetlen, aki láthatja, hol vagyunk. Halljátok a halott leveleket? Azt hiszem, valaki jön! A szél. Figyelj csak. Lépteket hallok a messzeségben. Én csak az északi szelet hallom. Mondom, hogy valaki közeledik. Lassú léptek neszét hallom. A gyerek sír. Látnia kell. Látnia kell, ha sír. Hogy sír. Mit látsz? Ne félj, ne sírj. Itt vagyunk. Nincs mitől félned. Mit látsz? Ne sírj, ne félj. Mit látsz? Mondd, mit látsz? Merre felé néz? Mindig a hang irányába néz. Hogyha megfordítom, visszafordítja a fejét, hogy lásson. Lát! Valami különös dolgot láthat. Emeld fölénk, hogy lásson! Nyissatok utat! Nyissatok utat! Itt vannak köztünk! Kik vagytok? Könyörüljetek rajtunk!